hát az adataink elhalászása szerintem egy új dimenzióba érkezett. Most már azt is meg tudják csinálni, hogyha mellettünk van egy okos kütyű, és mi egy klaviatúrán begépeljük a jelszavunkat, akkor az bizonyos szenzorok alapján, hát bizonyos gondolom algoritmusok mentén meg tudja fejteni, jó eséllyel, azért nem tökéletesen, hogy mi a mi jelszavunk. De hogy ezt hogyan tudjuk elkerülni, ezt a váratlan fordulatot, azt Keleti Artúr kibertitok jövő szakértővel fogjuk megbeszélni. Artúr, mi ez az egész? Tehát ez egy újabb hullám, vagy egy újabb felfedezés, ez tényleg működik? Egy ilyen alkalmazás, vagy egy ilyen szenzor? Ilyen alkalmazást kutatók készítettek most, tehát csináltak egy tanulmányt, amiben megvizsgálták azt, hogy hogyan lehet azt megoldani, hogy mondjuk egy tárgyalási helyzetben, hát kinyitjátok a laptopot, beszéltek, közben gépeltek valamit, én leteszek egy mobiltelefont az asztalra, és az abban futó szenzorok kiegészítve számítógépes elemzéssel meg tudják mondani, körülbelül 40-50% eséllyel, hogy milyen betűket ütöttetek le. De mi alapján mér ez körülbelül a szenzor? Ez úgy működik, hogy egy mobiltelefonban van körülbelül 30 szenzor. Mindenfajta. A kameráktól kezdve a mozgásérzékelőkig, hangfelvevő, stb. És ezeknek a szenzoroknak az eredményeit összegyúrják egy csomagba, és odaadják egy olyan számítógéprendszernek, ami nagyon nagy mennyiségű adaton tréningezett, tanult. Megtanulja azt, hogy milyen az, amikor beszéd közben, mert hogy beszéd közben szoktak az emberek gépelni, kb. 40%-a az ilyen, tehát gépelés közben beszéd van általában. Tehát van zaj, van zavaró körülmény, és a számítógépet megtanítják arra, hogy kell ilyen zavaró körülmények közt észrevenni, kiszúrni az apró kis különbségeket a billentyűk leütése között. Ebben van hang, van elmozdulás, ilyesmi, sőt, tovább megyek. A tanulmány még azt is mondja, hogy az asztalnak az anyaga is számít. Tehát azért ezt, amit az elején kérdeztetek, hogy akkor most holnap kicsapom a mobilt, és akkor már mindenkit le tudok hallgatni, ez nem így van. Ez úgy van, hogy ha felkészülök erre, megfelelő kapacitásom van, mint mondjuk a Dél-metodista egyetem kutatóinak, akik egy csomó ideig ezzel foglalkoztak, akkor meg tudom azt csinálni, hogy leteszem a telefont, a szenzorokat bekapcsolom, és lehallgatom, hogy a másik mit gépel. Tehát az azért holnap én még kicsaphatom a mobilt, ugye? Mert ez akkor nincsen még ez a hát ha valaki nem kapcsolja be a kamerádat. Hát jó, azt most az egy másik téma, a kamera rész, arról nem is akarok most gondolni, de hogy ez akkor nem hackerek találták ki ezt a módszert, hanem tudósok, kutatók, hogy így is lehetne? Ez úgy néz ki, hogy 2020, tehát jövőre vagy jövő utána körülbelül minden embernél körülbelül 5-6 kütyű lesz. Ezekben a kütyükben ilyen szenzorok vannak. Most már rengeteg szenzor van a világon, nem tudom mennyire tudjátok, hogy egy repülőgépnek a szárnya, még egy Airbusnak a szárnyában ilyen 10 000-es nagyságrendben vannak szenzorok, érzékelők. Magyarán szenzorok vesznek körül minket mindenhol, és a kutatóknak az egy fontos feladata, hogy ezeknek az érzékelőknek az adatait tudják elemezni. Tehát rájöjjenek arra, hogy mi történik körülöttünk, és tudjanak nektek dolgokat mondani. De ez lehet olyan is, hogy mondjuk veszélyben vagytok, valami éppen rátok támadna, vagy egy autó közeledik, vagy valami történik, mint tudom, elmegy egy hajó, és az neki ütközne egy másik hajónak. Tehát ilyen dolgokat a szenzorokkal észre lehet venni. Tehát a kutatók nem azért csinálják ezt, mert kémkedni akarnak, hanem fejleszteni akarják ezeket a technikákat, és eddig már voltak olyan technikák, amik mondjuk laboratóriumi körülmények között képesek voltak ilyen 40-50-60%-ban megtippelni, hogy miket írsz ilyen helyzetben, viszont ez az első olyan kutatás, ami zajos körülmények között is ugyanezt meg tudja csinálni, megfelelő mobiltelefonokkal, mobileszközökkel. Megvan egy olyan fejlesztés, ami alapvetően jó célt szolgál, és a kényelmesebb, biztonságosabb életet szolgálja, miközben nyilván, ha valaki nem erre akarja használni, akkor tud ártani is vele, mint mindig, szinte az emberiség során. De most az jutott eszembe, ahogy beszéltünk már erről a szenzorról, ami megfejti a gépelésünket, meg azt, hogy tényleg, amit előbb is mondtam, hogy ha akarják, akkor be tudják kapcsolni a telefonunk, okoskütyünk, laptopunknak a kameráját, és éppen tudják követni, hogy mit csinálunk, hogy egyáltalán meg tudjuk védeni mi az adatainkat és saját magunkat. Itt mondják, hogy ilyen bonyolult jelszó legyen, olyan jelszó legyen. Nekem az az érzésem, hogy elég valami... a jelszó. Meg nem csak a jelszó, hát most ilyen okos telefonok ilyen Face ID-t csinálnak, most már nekem is olyan van, és akkor mi van? Ha akarnak valamit, akkor ennyi idő is meg tudnak bárkitől várni. Ez részben igaz is, meg nem is. Ez egy fegyverkezési verseny. Nyilván a hackerek, rossz indulatú hackerek azok általában igyekeznek előjárni, támadni mindig sokkal könnyebb, mint védekezni, ez egy szabály a mi területünkön, a mi kutatási területünkön. Tehát nyilván ez egy fegyverkezési verseny, a kutatók azért fejlesztik ezeket a megoldásokat, hogy mindig megpróbálják valahogy utolérni a támadó technikákat. Ami érdekes, hogy ezek a hamisítások, amiket előbb említettél, például lehet, hogy meghamisítják már az arcunkat, ilyen is van, be tudják csapni ezeket a rendszereket,
hamisítás is létezik. Nem olyan régen például $240,000 kicsaltak hamisított hanggal, mesterséges intelligenciával készített hanggal egy cégnek az alkalmazottjától, méghozzá pénzügyi vezetőjétől, mert meghallotta a főnökének a hangját, és azt gondolta, hogy ez tényleg a főnök a hangja, de nem a főnök a hangja volt, hanem egy gép által készített utánzott hang. Viszont az érdekesség ennek a dolognak a másik oldalon, hogy a kutatók ezáltal folyamatosan egyre jobb rendszereket fejlesztenek, tehát ennek a fegyverkezési versenynek tulajdonképpen az élvezői is vagyunk, ugyanakkor egyre nagyobb veszélyeknek tesszük ki magunkat. Az tény viszont, hogy miután nagyon sok adatunk van, és a legtöbb ember nem tudja ezt elképzelni, hogy milyen az, hogy sok adata van, mert nem tudja elképzelni, az adatnak nincs súlya, nincs hossza, nincs színe, nincs szaga, semmi ilyesmi. Ezért nyilván nagyon nehezen tudjuk megvédeni, úgyhogy mindenkinek csak azt tudom mondani, hogy képzelje el azt, hogy az élete most már ezekben az eszközökben zajlik, tehát muszáj a legtöbb védelmet, amit csak lehet bekapcsolnia, és lehetőleg minél több faktorra hagyatkozzon. Ahogy kérdeztétek, a jelszó az már a múlté, az nem elég. Egyébként is marha bonyolult, és tökéletesen utáljuk mi is a szakmában, de kénytelenek vagyunk használni. Tehát érdemes több faktorra hagyatkozni. Igen, legyen ott az arcunk, legyen ott a hangunk, legyen ott valami azonosító, és akkor talán egy kicsit jobb a helyzet. Most végezetül még megkérdezném, hogy a kibertitok jövőkutató, számomra ez egy új kifejezés volt, ez pontosan mit jelent? Ez azt jelenti, hogy pont amiről beszéltünk, hogy rengeteg adat van, és ma az informatikusok azt gondolják, meg a műszaki emberek, hogy mások, mindenki itt a stúdióban is adatokban gondolkodik. De ez nem igaz, mi titkokban gondolkodunk. Olyan kontextus alapú dolgokban, ami nem egy szimpla adat, hanem körülveszi sok mindent. Tehát, hogy rólam ne lehessen megtudni ezt, de csak bizonyos ember ne tudja meg, de csak kedden, de csak csütörtökön, és ekkor minden. És én azt a jelenséget kutatom, hogy hogyan tudnánk rávenni az informatikai rendszereket a jövőben, ennek a jövőjét kutatom, hogy jobban megismerjék az embert, és például megvédjenek minket automatikusan ezekben a bonyolult környezetekben. Na mondjuk ez elég jó hangzik. Ez annyira lelkesítő volt, hogy fogok egy leuklaposztot, és szépen letapasztom a telefonomat vele. Hát köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzá. Ez az igazi, nem? Igen, jelkódvédelem, nem kell, de arcán kell semmi. Gyönyörű is lesz. Tehát ezt javaslom. És jól is néz ki. Dizájn elemként sem utolsó. Szuper vagy te is, Bence, köszönjük szépen.